Érdekesen adott erőszinten. Ja nem most. Pipert nem törték volna össze, azzal lehetne ilyenkor, van rajta szó. Ja. Most a hang alapján is hallod, hogy merre van. Mi van? De így is jó, ez nagyon szép. Elég ez jó van. Az a baj, ezeknek kicsi a vaku teljesítmény. Nagyon messze van, ja. Na! Ott van, most fotózzád! Hát ott voltam előtted. El akartam menni, mikor lógott. Menjél! Na, iparkodjál! Na! Nem tudod, az a szar, mi? Lassan menti a kép. Na, azt meg én sem. Jancsi fekszik, gyorsan, gyorsan. Most jó, cokkolj, cokkolj! Ó, basz, nem látom, jön. Nyugi, le van videózva. Na, figyelj. Gyere vissza! Hát ki lehet azért venni belőle. Na, nem megy olyan messzire, hogy Nehéz ám azért sötétben húzni a távot. Tessék, ott van. Ott van, leszed. Vágd orba! Nem kurva jó lehet, azt meg. Legyezd meg az órát! Hát a kamera valami? Hát hibátlan, persze. Kibaszott jól lett, hallod? Nincs benne semmi, csak az oldalkormány olyan közel volt. Hú, bazd meg, ez jó képe. Ez jó. Na majd az egész. Ez kész. Egyik itt a fél. Hát fújdogál egy Van egy kicsit, kicsi, érzik. igen. Jaj! Igen, van egy kicsi út fele. És északi az megvan. Na János, de Figyelj, a piros fénye, vagy a piros szemefektet kikapcsolt belőle, akkor nem villant elő neki. Akkor azonban megcsinálom. Na. Újra jó.